Miért van az, hogy amikor beülsz egy étterembe, akkor nem az a legboldogabb pillanat, amikor beleharapsz a kajába. Mi a legboldogabb pillanat egy étteremben? Az, amikor a pincér megjelenik az étellel, igaz? Mindenki kihúzza magát felül, izgatott lesz, ugye energikus lesz. Mi a fenéért? Vagy, ha valami hülyeséget csinálnak az emberek, miért kapnak azonnal a fejükhöz? Ugye a facepalm, vagy vered a fejed a falba, vagy vered a fejed az asztalba. Miért van ez? Amikor meglátsz egy rendőrt, akkor miért rándul görcsbe a gyomrod elsőre? Hiszen ésszel tudod, hogy ő azért van ott, hogy a te biztonságodat szolgálja, hogy téged védjen, mégis az első reflex az az, hogy Úristen. Mindenki azt mondja, hogy hastál a reklámokban az érzelmekre. De miért? Miért vannak érzelmeink? Mi van amögött, és hogyan lehet arra hatni? Miért hatásos egy reklám? Én villamosmérnök vagyok, bevallom, és mindig zavart, hogy a marketing nem tudomány, hanem csak egyfajta ilyen megközelítés, és szerettem volna mélyre járni, föltenni azt a kérdést, hogy mitől működik egy hirdetés. És ugye te is kapod ezeket a magyarázatokat, hogy mert jól néz ki, és akkor azt mondod, oké, de mitől néz ki jól? Vagy amikor azt mondják, hogy ez azért működik, mert az érzelmekre hat. Oké, de hogyan, de miért? Vagy nemrég, ugye pár éve beindult ez a neuromarketing, és akkor az is mutatott hatásokat, de egyik sem mutatta meg, egyik sem bizonyította be, hogy mi az igazi hatásmechanizmusa. Sziasztok, Wolf Gábor vagyok a Marketing Kommandótól, és az Online for srácok arra kértek föl, hogy beszéljek valami olyasmiről, ami érdekel, amit szeretek. Ezt a témát én nagyon szeretem. Amikor ennek a mélyére jártam, az egy kicsit unalmas kutatás volt, de az eredménye olyan lett, hogy a reklámjaim sokkal hatásosabbak lettek, és végre megértettem, hogy miért. És persze néha az ember lusta, és egy kicsit ezeket elfelejti, de akárhányszor visszatérek ezekhez az elvekhez, amiből ezt az 5-öt meg fogom mutatni, amit én soha senki mástól nem hallottam, akkor azzal mindig felpörgetem a hirdetéseimnek az eredményeit. Mindig a legjobb kampányaim lesznek, a legeredményesebb hirdetéseim és a legnagyobb aktivitást kiváltó posztjaim. Én az a típus vagyok, aki amikor a Műszaki Egyetemre jártam, akkor bele tudtam nézni egy mikroszkóba, és órákig nézni egy hajszálat. És egy kicsit ezt a fajta mániás kutatást, ezt itt is vissza fogjátok látni, de igyekszem érthetővé és egyszerűvé tenni, hogy tarts velem, mert azt ígérem, hogy az előadásom végére lesz egy olyan mély megértésed a marketingről és a hatásáról, amit föl tudsz használni a reklámjaid, a tartalmaid eredményesebb tételére. Szóval, miért van az, hogy amikor beülsz egy étterembe, akkor nem az a legboldogabb pillanat, amikor beleharapsz a kajába. Mi a legboldogabb pillanat egy étteremben? Az, amikor a pincér megjelenik az étellel, igaz? Lehet, hogy addig már unatkoztok, már fásultak vagytok, idegesek vagytok, de amikor a pincér megjelenik a kajával, mindenki kihúzza magát felül, izgatott lesz, ugye energikus lesz. Mi a fenéért? Vagy, ha valami hülyeséget csinálnak az emberek, miért kapnak azonnal a fejükhöz? Ugye a facepalm, vagy vered a fejed a falba, vagy vered a fejed az asztalba. Miért van ez? Vagy miért van az, hogy ugye az okos nőkről mondják, hogy nem szexelnek az első randin. Mint tinédzser, ugye ez iszonyatos frusztráló, de mint marketinges felteszed a kérdést, hogy ezt a rövidtávú áldozatot miért vállalják be. És miért olyan rossz, hogyha állandóan kapsz X lájkot, és egyszer csak jön egy posztod, ami a fele annyit kap. Miért olyan rossz érzés? Miért érzed úgy, hogy abba hagyom az egész social médiát? És az utolsó kérdés, aminek látszólag semmi köze az eddigiekhez, hogy amikor meglátsz egy rendőrt, akkor miért rándul görcsbe a gyomrod elsőre? Hiszen ésszel tudod, hogy ő azért van ott, hogy a te biztonságodat szolgálja, hogy téged védjen, mégis az első reflex az az, hogy Úristen. Hogyha ezeket megértjük, mert ez látszólag 5 külön téma, de igazából mind egy tőről fakad. És ennek az egy tőnek a megértése, a kulcsa a sikeres reklámokhoz. Mi ez az egy tő?
Az, hogy ezek mind érzelmek. Beszélünk a boldogságról, szorongásról, félelem, stb. De egy nyugi, tehát tudom, hogyha azt mondod, hogy jaj, Wolf, most az érzelmekről fogok beszélni. Nem erről fogok beszélni, hanem az érzelmeknek a gyökeréről. Ugyanis föl kell tennünk a kérdést, hogy egyáltalán miért vannak érzelmeink. Mindenki azt mondja, hogy használ a reklámokban az érzelmekre. De miért? Miért vannak érzelmeink? Mi van amögött, és hogyan lehet arra hatni? Ugye mik a legerősebb érzelmek? A félelem. De mit szolgál a félelem? Vagy a nemi vágy. De az mit szolgál? Vagy a szeretet, az mit szolgál? A szerelem, a szorongás, ezek mit szolgálnak? És igazából az érzelmek két dolgot szolgálnak. Valószínűleg tudod a választ. Az egyik a túlélést, és a másik a szaporodást. És most nem azt mondom, hogy minden reklámod erről szóljon, hanem azt, hogy értsük meg, hogy ezek hogyan befolyásolnak minket. Szóval el kell tudnunk fogadni először is, hogy ez az alapja. Hogy túléljünk, és hogy szaporodjunk, ez mozgat a legmélyen mindannyiunkat. Nagyon röviden, jó? Kb. Ugye 4 milliárd éves az élet a Földön. A Homo erectus olyan 2 millió éves, a Homo sapiens 200 000 éves. És mi a közös mindannyiunkban, akik itt vagyunk a kávézóban, vagy ülsz te ott a monitor előtt? Az a közös bennünk, az az egészen fantasztikusan icipici esély, hogy visszamenőleg a legelső őssejtőre az összes felmenőnk élve született, tudott szaporodni, és ezt túlélte. Tehát mondják is, hogy akinek nincs gyereke, az a történelem leghosszabb családi tradícióját szakítja meg. Tehát visszamenőleg te, az összes ősödig túléltetek, élve maradtatok, tudtatok szaporodni. És mindig a kérdés az, hogy amit teszünk a mindennapjainkban, az javítja az esélyt a túlélésre, vagy rontja, javítja az esélyt a szaporodásra, vagy rontja, és ha javítja, akkor az agyunktól boldogsághormonokat kapunk, ha meg rontja, akkor stresszhormonokat kapunk. Hogyha olyat teszünk, ami javítja a túlélési képességeinket, a szaporodási képességeinket, jó, és mindjárt átérek a marketingre, nyugi, meg hogy ezt pontosan hogy lehet specifikusan kihasználni. Szóval, hogyha olyan dolgokat teszünk, ami a túlélésért, a szaporodásért jár, akkor kapunk boldogságot, örömet, beteljesedést, szeretetet, izgatottságot. Oké, ez kémia. Ez az agyunkban kémia. Miért fáj a szakítás? A szakítás azért fáj, mert ott a szaporodási lehetőséged az lezuhant. Újra kell kezdened az egész procedúrát, és ezért a szervezetünk büntet. Vagy miért van az, hogyha a gyereket kimegy a tetőre, vagy kiáll az erkélynek a korlátjára, akkor az az Úristen, a génjeim, ugye? Tehát a túlélés, a génjeinek a tovább. Tehát az agyad azonnal büntet, hogyha az esélyeid romlanak. És sokan mondják azt, hogy milyen csodálatos, hogy ilyen ember alakult ki, vagy hogy valaki beletette ezeket a mechanizmusokat az emberek fejébe, de igazából pont fordítva kell gondolkodni, hogy azok maradtak életben, akikben kialakult ez. A többi az egy evolúciós zsákutca. Tehát például miért van az, hogy a világon majdnem mindenkinek tériszonya van? Azért, mert azok az emberek, akiknek nem volt tériszonya, és fölmásztak a fára, és leestek, azok nem adták tovább a génjeiket. Tehát az igazi kérdés az, hogy ami bennünk maradt, az hogyan javítja a túlélésünket. Mert az agyunk igazából egy csodálatos idomár. Az agyunk az ott tart minket ezen a pályán. Csináltál valami jót, kapsz egy kis cukrot, ugye? Boldogságot, élénkséget, izgatottságot, extázist. Csináltál valami rosszat? Kapsz szorongást, stresszt, félelmet. És a rossz hír, hogy amíg ezt nem értjük, hogy mi van mögötte, amíg nem értjük, hogy mi játszódik le a fejünkben, addig ezekre nem tudunk igazán hatni. Addig nem tudunk, hogy úgy mondjam, az agynak az operációs rendszerére hatni. Szóval tűrjük fel
az ingújunkat, és egy kicsit gondolkodjunk tudományosan. Jó? Egy kicsit gondolkodjunk úgy, hogy mi a fene ez az egész. És mutatok 3 referenciát, hogyha van kedved ennek utána olvasni, nekem nagyon sokat segített Loretta Graziano Browning-nak a könyvei, előadásaim, aki ezt az egészet érthetővé tette, de ő persze nem marketingről beszél, ő az emberről beszél, az agyáról beszél, a hormonokról, hogy hogyan tudsz ezzel jó szokásokat kialakítani, hogyan tudsz boldogan élni. De amit sikerült belőle átültetnem a marketingbe, az szenzációs eredményeket hozott. Úgyhogy hadd mutassam meg neked először is ennek az előadásnak az igazi címét. De tudom, hogyha ezzel kezdem, senki nem fogja megnézni, de igazából a lényeg, amiről beszélünk, az ez, hogy mi a marketingnek a biokémiája. Tehát, hogy amikor te kiraksz egy reklámot, akkor mi pezseg föl az embereknek a belsejébe, és milyen hirdetéssel tudod ezt a pezsgést előidézni, milyen típusú pezsgést tudsz előidézni, és ezzel hogyan tudod egy nagyon széles spektrumon érzéseket, érzelmeket kelteni a közönségedben. Tudományos alapossággal. Szóval, mi okozza az érzelmeket? 5 dolgot kell mondjuk úgy, hogy marginálisan megjegyezni. A legelső az a dopamin. A dopamin az egy jutalom, egy cukorfalat. Az endorfin, a másik, az egy gondűző. Az oxitocin az a szeretet koktél. A szerotonin az a domináns koktél, egyfajta ilyen alfa jutalom. Ezek a happy koktélok. És van egy úgynevezett stressz hormon, a kortizol, az pedig ugye szorongás, félelem, stb. Tehát ha megnézed, akkor az agyunk alapvetően egy pozitív cucc, tehát 4 darab jutalmat ad, és csak 1 darab büntetést. Szóval, emlékszel, amikor föltettem a kérdést, hogy miért van az, hogy az étteremben akkor vagy a legboldogabb, vagy a legizgatottabb, amikor a pincér kihozza, amikor a pincér megjelenik a kajáddal. Ez a dopamin. A dopamin okozza. Olyankor kapsz egy lökés dopamint, ami igazából egy úgynevezett neurotranszmitter, de tök mindegy. A lényeg az, hogy ezt akkor kapod, amikor a túlélési esélyeid javulnak. Mondom, hogy mi a sztori. Képzelj el egy ősembert, aki megy az erdőben, és egyszer csak meglát egy almafát. Abban a pillanatban ő megörül ennek, kap egy adag dopamint, és ugye az, hogy éppen hol tart az erdőben, az az információ, plusz a dopamin által okozott érzelem, ez együttesen bevési a fának a helyszínét, és ezért legközelebb vissza fog találni. Ez a lényege. Biztos vagyok benne, hogyha például visszagondolsz arra, hogy külföldön, ahol egyszer jártál, és ott van mondjuk egy kedvenc városodban, külföldi városodban egy kedvenc éttermed. Valószínűleg GPS nélkül oda találsz. Egyszerűen azért, mert a dopamin bevéste a memóriádba a helyet. Tehát ez az a fajta emlékezés, ahol nem is kell megerőltetned magadat, az agyad gondoskodik róla, hogy te arra emlékezz. Amikor felfedezték a dopamint, és hogy működik, 2000-ben az egy Nobel-díjat jelentett a felfedezőjének, és mindannyiunknak ez egy nagyon korai, tehát az első dopamint megkapjuk az anyatejjel, amikor először eszel valami finomat, gyümölcsöt, diót, amikor szerelmes leszel, és amikor új cuccot veszel, tehát például találsz egy új receptet, vagy amikor megjelenik az új iPhone, vagy megjelenik a kedvenc kocsitból az új modell, az egy baromi nagy dopamin löket. Nagyon sokan konferenciára is ezért járnak. Lehet, hogy ezért ülsz itt, és azt mondtad, hogy befizetek az online-ra, mert ha tudnak mondani valami újat. Az emberek nagyon gyakran ezzel írják le a konferenciákat, vagy tananyagokat, hogy nagyon sok újat tanultam belőle. Új egyenlő dopamin. Nagyon sok dopamin függő ember van, akik viszont csalódottak, ha nem kapnak újdonságot, pedig igazából kapnak hasznos dolgokat, de csak az újat keresik, csak azt keresi a szemük. A baj a dopaminnal az, hogy van egy ilyen tudományos ábra, amit gyorsan leskicceltem, hogy ez a fröccs, ez rövid. Tehát nem arra van kitalálva a dopamin, hogy te hosszú távon boldog legyél, arra van kitalálva, hogy amikor megtalálod az almafát, akkor bevésse a helyét. Szóval, meg külföldön, amikor az éttermet megtalálod, akkor bevésse a helyét, hogy oda visszatalálj. Ez a lényege a tanulásnak, hogy ugye ismered ezt a mondást, hogy buta utas, vésd az észbe, ugye? Tehát a lényeg az, hogy az érzelem
az bevési ezt a tudást. A dopamin bevési a túléléshez, a szaporodáshoz vezető útvonalat. Ha mondjuk visszaemlékszel, hogy mennyire nehéz volt megtanulni egy verset gyerekkorban. Hát nekem az egy kényszenvedés volt. Emlékszem, hogy sétáltam a suliba, és fölmondtam újra, és egyszerűen nem ment. De az, hogy külföldön melyik a kedvenc étterem, és oda simán visszatalálok. Szóval egy nagyon könnyű, erőfeszítés nélküli eredményt kínál. Hányszor volt, hogy megvettél egy új könyvet, mert izgatott lettél? Hú, ez a téma érdekel, de aztán ugye a dopamin kiürül a szervezetedből, és a könyvet nem olvasod el. Tehát legyünk őszinték, igaz? Az Amazon meg tudja mondani, hogy a megvásárolt e-bookok, amiket te a Kindle-re letöltesz, azoknak több mint 80%-át az emberek soha nem nyitják ki. Mert izgatott voltál, amikor megvetted, de amikor már ott van, akkor ez az izgalom elmúlt. Tehát tárgyak megtalálása izgi, megszerzése izgi. A fogyasztás az már kevésbé izgi. A birtoklás már kevésbé izgi. Ugye? Új csaj, új kocsi, új iPhone. Ott izgi, aztán ez utána kiürül. Szóval egy kicsit nézzük meg, hogy hogyan lehet felhasználni ezt a marketingben. Szóval a dopamin törvény 1-es pont. A rátalálás öröme az nagyobb, mint a fogyasztás öröme, tehát ünnepeld meg a rátalálást. Legyenek átadási ünnepségeid. Nem véletlen, hogy amikor megveszel egy Apple notebookot, akkor nem azt mondják, hogy köszönöm szépen, hanem megtanítják a stábot, hogy így adják át neked, és mondják azt, hogy gratulálok az új notebookodhoz. Attól neked lesz egy jó érzésed, dopamin, és legközelebb is visszatalálsz az üzletbe. Használhatsz emlékfotókat, ugye, ami a vásárlásról szólt. Gratulálhatsz az ügyfélnek, amikor valamit vásárol tőled. Ez egy nagyon fontos gesztus, hogy nagyon sok kereskedő ilyen meghunyászkodik. Köszönöm, hogy nálunk vásárolt. Nem. Húzd ki magad, és mondd azt, hogy gratulálok a döntéshez, és akár köszönöm meg, és köszönöm a vásárlást. Az erősebb dopamin. Aztán a második törvény a dopaminnak, hogy a rátalálás öröme nagyobb, mint a fogyasztás öröme, tehát reklámozd magát a rátalálásnak az élményét. Azaz mondjuk egy jó esettanulmány arról, hogy ez a vevő mennyi mindennel szenvedett, aztán rátalált, ugye, megörült neked, és ezt kirakhatod egy blogpostban, egy posztban, bárhogy, tehát magát a rátalálás örömét tudod vele kihangsúlyozni. Egy hirdetésben, egy videóban, egy jó esettanulmányban. A harmadik törvény, hogy ünnepeld meg a nagy cél felé vezető kis, apró lépéseket, mert azok is mind egy pici kis dopaminfről, és mutatok erre egy jó példát. Ugye ez egy diáknak a könyve, ahol minden egyes bekezdés után egy gumimaci. Szóval te is tudod, hogy ugye elefántot falatonként. Tehát egy nagyobb feladatot kis lépésenként tudunk megcsinálni. Akár az ügyfél, akár a csapat, hogy ezeket a kis lépéseket is meg kell ünnepelni, mert ezek mind dopamin löketek. Tehát egy ügyfélnek is mondhatod azt, hogy ha eddig elér, akkor kapsz egy bronzat, ha eddig egy ezüst, itt meg egy aranyérmet. Aki játszik például az ilyenekkel, mint a Candy Crush, tudjátok, hogy milyen ügyesek ezek, attól addiktívak, hogy megünneplik ezeket a kis győzelmeket. És megadják neked azt a dopamin löketet, amitől utána nem érted, hogy miért, de visszamész játszani, mert olyan jó. Hát ettől. A negyedik dopamin törvény pedig az, hogy a gyűjtögetés az egy rendszeres dopamin löket, tehát inspiráld a vevőidet, hogy gyűjtögessenek. Mi ez a legegyszerűbb? Például az egyik legjobb, hogyha van webshopod, vagy itt egy kereskedő vagy, ha bejön valaki és vesz egy cuccot, egy üdítőt, egy kézkrémet, egy bármit, egy szappant, akkor utána ajánld föl neki, hogy miért nem veszel belőle 10. Most odaadjuk 8 áráért, plusz adunk hozzá egy ajándék valamit, hogy meglegyen ez a gyűjtögetés élménye, hogy meglegyen az a fajta dopamin löket, meg biztonság, hogy ebből van elég, van bőség. Ugye? Az egy igazi árvíz dopaminből, és neked pedig árvíz profitból. Tehát inspiráld arra, hogy ez gyűjtögesse. Ugye az a kollekció. Építsd
össze a kollekciót. Itt van hozzá egy doboz, ahova berakhatod. Adjál hozzá egy gyűjtőt. Tehát nézd meg ezt a képet. Ez egyszerűen öröm nézni egy teli spejzra, mert megvan benne ez, hogy összegyűjtöttem, biztonságban vagyok. Az 5., és tulajdonképpen ez, amit mindenki ismer, hogy a legnagyobb dopamin löket ez az újdonság. Éppen ezért mindannyiunknak kötelessége évente legalább egyszer kijönni valami újdonsággal, egy új termékkel, egy új szolgáltatással, vagy egy új csomaggal, vagy egy új rendezvénnyel, vagy egy új bónusszal, vagy egy új témával, mert ott van a vevőid, a követőid között egy csomó ember, akinek ez adja a legnagyobb dopamin löketet. Oké? Menjünk tovább a következőre. Miért jó nevetni? Nagyon érdekes, de a nevetés az egyfajta pici kis sok. És amikor abból a sokból felépülsz, akkor van egy ilyen megkönnyebbülés, és elönt téged egy fura, de nagyon kellemes érzés. Vagy miért van az, hogy az egészségnél jobb érzés kigyógyulni egy betegségből, amikor vége van egy náthának, vagy elmúlik a fejfájás? Ezt a testünknek egy egészen fantasztikus kis vegyszere biztosítja. Mutatok erre is egy videót. Nézzük ezt a fickót, aki a motorral esik. Gigantikusat esik, ugye? Nagy sebességnél. Megüti a belső szerveit. Ráesik a motor. Valószínűleg forró a kipuffogó. Tehát minden normális logika szerint itt fel kellene, hogy adja. Ehelyett, hogyha megnézed, akkor nézd meg, a szembejövő kamion előtt fölugrik basszus, honnan ez az erő, honnan gyűlik ilyen hirtelen össze benned egy ilyen erő. Onnan, hogy van az agyunknak egy fantasztikus jutalomhormonja, az endorfin, ami szintén egy neurotranszmitter, és ezt akkor kapod, amikor valami baj ér téged, valami sok ér téged, és az agyad azt szeretné, hogy ne arra figyelj, hanem mire? A túlélésre. Akárhányszor történik veled valami sok, valami rossz, valami fizikai, vagy akár lelki fájdalom, és megmenekülsz, kapsz egy löked endorfint. Ezt általában nem érezzük, kivéve az olyan eseteknél, mint például, hogyha mondjuk mész kocsival, majdnem belekerülsz egy balesetbe, iszonyat nagyot fékezel, ugye? Már is az agyad azt mondja, pánik van, kapsz egy nagy adag endorfint. Ha baleseted lesz, nem fogod érezni, mert azzal foglalkozol, hogy túléled. De hogyha fékezel és elkerülöd a balesetet, lesz egy iszonyatos ilyen megkönnyebbülés érzésed, mint hogyha a világ összes problémája elmúlna, és az attól van, hogy kapsz egy nagy adag endorfint, ami ahelyett, hogy épp azt tenni lehetővé, hogy te túléld, kimászz a roncsok közül, kimászz a tűzből, ahelyett ott szabadon felhasználhatod, mert elkerülted a balesetet. Egyébként ezért van az is, amikor látsz ilyen gyerekeket, pici gyerekeket, hogy odaülnek a falhoz, és így elkezdik a fejüket beverni a falba. Mi a fenét csinálsz? Hát azt csinálja, hogy akárhányszor beüti a fejét a falba, fölszabadul egy adag endorfin, és ez egy marha jó kábítószer. Szóval, amikor az endorfin bekapcsol, az egy csodálatos érzés. Olyankor elmúlik minden testi rossz, csökken a fájdalom, csökken a félelem, végre szembe tudsz nézni a félelemmel, az idegesség elmúlik, az aggodalom, a stressz, minden elmúlik. De igazából azért csodálatos, nem azért csodálatos, mert valami jót ad, azért csodálatos, mert elmulaszt minden rosszat. Egy euforikus érzést kelt. Tehát például nagyon sok vállalkozó most a koronavírus alatt ezen él, mert egy akkora sok érte őt, a szervezetét, a cégét, ami lebénít másokat, ő meg pörög. Oké, egész nap meg se áll, tele van az agya endorfinnal, és pörög. Egyébként nem csak az ilyen életveszélyes dolgok termelnek endorfin, de például a csípős kaja, vagy a nevetés, vagy amikor nyújtózkodsz egy jót, oké, az is egy csúcsérzés. Ugye egy sok a szervezetednek egy pici kis endorfinnal, például az orgazmus ilyen, vagy aki megtapasztalta, a futók gyönyöre, az amikor futsz, és a tested azt mondja, hogy ez fizikailag sok, hagyd abba,
könyörgöm, hagyd abba, de te futsz tovább, és akkor azt mondja az agyad, jó, oké, ez valami baj, úgyhogy adjunk egy adag endorfint, és egyszer csak elmúlik minden fájdalom, minden gond, minden stressz. Nagyon sok futó megéli, minden maraton futó megéli ezt az úgynevezett futók gyönyörét. Mi a fenét keres ez egy üzleti konferencián? Nos, volt már olyan, hogy mondjuk igent mondtál egy értékesítőnek, hogy eljön és elad neked valamit, és aznap reggel fölhív, hogy bocs, le kell mondanom. Az az érzés, az endorfin. Amikor elvégzel egy nagy munkát, és túl vagy rajta, az az endorfin. Nézzük meg, hogy hogyan lehet ezt generálni. Hogyan tudod használni ezt a marketingedben. A legelső első endorfin törvény, hogy ne csak old meg az ügyfél problémáját, de ezt mondd is meg neki. Tehát például kihívsz egy gázszerelőt, és ő kijön, megnézi, hogy mi az, szerel, egyszer csak vége van. Kicsit odafigyel, de nem olyan jó érzés. Mi a jobb érzés? Ha ő megnézte ezt az előadást, akkor azt fogja neked mondani, megnézi azt a kazánt, és azt mondja, pontosan tudom, hogy mi a baj, kedves ügyfélem, csak dőljön hátra, mindent elintézek. Oké? És neked van egy jó érzésed. Önnek ezzel semmi dolga nincs. Tehát mennyivel profibb mondjuk az a webes, akinek te leadsz egy briefet, és azt mondja, hogy figyelj, sima ügy, meg tudom oldani, neked ezzel semmi dolgod nincs, meg fogom csinálni, és fogsz kapni egy úristen, megkönnyebb. Mert addig úgy mentél oda, hogy van egy feladat, ugye, stressz, a szervezetet megtermeli az endorfint, de nincs időd élvezni, mert azt a problémát nem veszik ki. A kezedből kijöve az, aki ugye ehhez ért. A második endorfin törvény, hogy ledd meg az ügyfelet azzal, hogy hamarabb kész lesz. Ezt édesapámtól tanultam, ő zenész, zeneszerző, Wolf Péter, mert gyerekkoromban elmesélte, hogy azt mondta, hogy ha kap egy hangszerelési feladatot, tehát az, amikor valaki megír egy dallamot, és azt utána meg kell írni mondjuk egy szimfonikus zenekarra minden egyes hangszerre, hogy pontosan mit kell játszani, ez egy nagy meló. De mivel ő sokat gyakorolt, ezért gyorsan meg tudta csinálni, de azt mondta, hogy elvállalom 1 hónapra, aztán utána leült, amikor megrendelték, és 1 nap alatt megcsinálta, de a 29 napig nem adta oda az ügyfélnek, viszont a határidő előtt, mert hogy akkor azt hiszik, hogy ugye ez ilyen könnyű. De a határidő előtt 1 nappal szólt, hogy hé, sikerült korábban befejeznem. És ettől minden ügyfél oda volt, és jöttek újra, azt mondták, hogy profi, ugye megkapták az endorfint, szívesen visszamentek hozzá legközelebb is, mert tudták, hogy jó vele dolgozni. Szóval, hogyha bármilyen munkát kérnek tőled, mibe kerül? Oké. Igazából nézzétek meg, hogy mekkora versenyelőnyt lehet azzal szerezni a mai piacon, hogyha valaki a határidő előtt befejez egy projektet. Tehát a többség az, bocs, késni fogunk, ugye? Természetesnek vesszük, hogy mindenki mindennel késik. Egy valaki jön és korábban befejezi, soha többet nem akarsz mással dolgozni. A harmadik törvény, hogyha kész vagy egy nagy melóval, akkor kapsz egy ajándék energiát a következőhöz. Ez kicsit kevésbé marketing, inkább ugye napi feladatok, napi hatékonyság, de ha volt már ez az érzésed, hogy mondjuk egy unalmas órán a suliban érzed, hogy jó, mindjárt elalszol, és alig várod a szünetet, mert majd a szünetben egy kicsit lefekszem, és jön a szünet, és felpörögsz. Az endorfin. Ugyanilyen, nekem máig emlékszem, volt egyszer, csináltunk egy Navigátor nevű újságot, minden hónapban le kellett adni egy 16 oldalas újságot, és egyszer úgy nehezen ment, nem igazán éreztem, volt egy kis ilyen írói blokkom, és tudtam, hogy meg kell írnom 2 oldalt, és egyszer csak jön a Kriszta, hogy ja, én azt megírtam. Hát abban a pillanatban bármit kérhetett volna tőlem, annyira boldog voltam, hogy ezt levette, ezt a terhet a vállamról. Vagy volt olyan, hogy meg kellett csinálnom egy prezentációt, és nagyon sokat kellett dolgoznom vele, és marra sok meló volt, és végére elfáradtam, de amikor kész vagyok vele, amikor kész vagy egy feladattal, biztos ismered ezt az érzést, hogy egyszer csak felpörögsz. És akkor az egy plusz energia a további feladatokhoz. Tehát ott tovább menni, és egy kicsit tovább dolgozni, az olyan, mintha ingyen kapnál benzint a kocsitba. A harmadik az... A túlélésnek
a legjobb esélye az, hogyha együtt csináljuk. Ugye az ember társas lény. Ha sikerre jutunk, a legjobb siker az, amit együtt érünk el. Az ember nem egy magányos farkas, az ember egy társas lény, ez a túlélésnek a fő szabálya. Ezért boldog érzés, hogyha valamit csapatban csinálunk, valamit együtt csinálunk, ezért tartunk össze mi emberek, ezért vagyunk szociálisak, ezért vagyunk jó fejek egymással. De mint boldogság, ez is egy kémiai reakció, amit meg kell értenünk. Az oxitocin az egy hormon, egy nagyon komplex hormon, nagyon sokféle szituációban kapjuk. A nők szülés közben kapnak egy hatalmas nagy adagot, instant kötődés ugye az újszülötthöz. Egyébként nagyon érdekes, hogy azoknál az állatkísérleteknél, kegyetlen állatkísérleteknél, ahol blokkolják az oxitocint, ott az anya eltaszítja utána az újszülöttet, nincs kötődés. Kapunk oxitocint, amikor érintkezünk, amikor megölelünk valakit, vagy kezet fogunk. Sokunknak ez most nagyon hiányozhat. Oxitocin van jó barátok társaságában, amikor a tűz körül táncol a törzs, amikor koncerten tombol a tömeg, és úgy érzed, hogy akik melletted vannak, azok az új legjobb barátaid. Ezek mind ugye arról szólnak, hogy együtt túlélni könnyebb. Ez egy csoda tényleg az oxitocin. És amikor találkozol egy ismeretlennel, még akkor is kapsz egy kicsit. Az oxitocin tulajdonképpen az, ami összeköt minket mindenkivel. A családunkkal, a párunkkal, a csapattal, akár az ügyfelekkel, akár az alvállalkozóinkkal. És például, hogyha bizalommal nyitsz valaki felé, az instant nagyobb oxitocin. Vannak emberek, te is ismersz biztos ilyeneket, akik ilyen gyanakvóak, hidegek, kimértek. Hogy ha velük találkozol, ezt nem kapod meg. De a Martin fiam, ő például, az ő trükkje az, hogyha valakivel találkozik, egy régi barátjával, hello, örül neki, és emiatt a másik, vum, azonnal kap egy löket oxitocint, jobban szereti a Martint, isteni módszer, egyszerű módszer. Mivel lehet még növelni az oxitocint a másikban? Ha nagyvonalú vagy, ha bizalommal nyitsz, ha megteszel érte valamit. De amúgy tök érdekes, ha kérsz tőle egy pici szívességet, és ő megtesz érted valamit, azzal is felszabadul benne oxitocin. Tehát itt például Vámos Robi ezen a képen, aki együtt rajzol a gyerekekkel, imádják a gyerekek, dicséri őket, semmi stressz nincs, minden jó, csak dicsér, csak elismer, és ezért kialakul egy olyan kapcsolat közte és a kis csapatai között, mint senki más. Mint hogyha visszaemlékszel, ha volt iskolában igazán jó tanárod, akit igazán szerettél, nem az, akit tiszteltél, akit igazából szerettél, ő valószínűleg ezt jól csinálta. Szóval hogyan lehet ezt a marketingben használni? A legelső az, ugye, hogy ha online céged van, akkor találkozz rendszeresen személyen az ügyfeleiddel. Mert egyszerűen egy online kapcsolatban, tehát itt én dumálok, te ott ülsz a képernyő előtt, bármennyire szeretném, de az oxitocin nincs. Egészen addig, amíg mondjuk egy konferencián nem találkozunk végre személyesen, és akkor mind a kettőnek lesz egy jó érzése. Tehát nagyon sok cég van, nagyon sok vállalkozó van, aki ma azt mondja, hogy tök jó, én otthonról, pizsamából megcsinálom a cégemet, ő teljesen kiürül emiatt oxitocinból a vállalkozói életében. Aztán a második törvénye az oxitocin felhasználásának, hogyha közösen vagytok nagy lelkűek. Ennek egy remek példája a Prezi.com-nak a csapata, akik együtt mennek jótékonykodni. Tehát az a csapatépítés, hogy elmennek ilyen nagyon szegény, rossz helyzetben lévő családokhoz, és mondjuk kifestik a lakásukat együtt. Tehát semmi nem kapcsolja össze a csapatot annyira, mint ez. A harmadik az a közös szertartások. Tehát marhára nem véletlen, hogy az összes vallásnak vannak közös szertartásai. Ugye vasárnap együtt megyünk misére. De lehet a cégben is. Minden pénteken pizza a csapattal. Ezek a szertartások, ezek összetartanak, mert felszabadul oxitocin, és előbb-utóbb megtanulja az ügyfél, megtanulja a csapat, valahol tudat alatt igazából, hogy ezt szeretem, ez jó. Oxitocin törvény negyedik, hogy bármit reklámozol, klassz, hogyha úgy jeleníted meg, hogy együtt a falka. Együtt többek vagyunk, ugye? Együtt a csapat, együtt a
a vállalkozó és vagy a kivitelező és az ügyfél. Együtt a boldog család. Ez mind adja azt az érzést. Ha megnézed, nagyon sok nagy márkának ez megjelenik egy joghurtnak, egy csokinak, tök mindegy, hogy ez együtt a család. Ezt mindig kell sugallni, nem véletlen. 5. Oxitocin törvény, hogy közösen érjük el a sikert. Közösen ejtjük el a mamutot. Ez egy harci barátság, igaz? Mondják is, hogy semmi nem köthető vagy hasonlítható ahhoz a barátsághoz, mint mondjuk 2 katona közt, akik együtt harcoltak. Hát ez egy iszonyatos, erős oxitocin, nagyon durva oxitocin kapcsolat, szinte mint egy anya-gyerek, olyan erős. Szóval, hogyan tudod ezt promótálni? Úgy, hogy egyszerűen építed a csapatot, építesz közösséget mondjuk Facebookon, de időnként találkoztok, hogy közösen sportol a csapat, hogy ugye a mérnökök fociznak a marketingesek ellen. Tehát bármi, ahol a csapat közösen érhet el célt, és ez összekovácsolja őket. Aztán a 6. oxitocin, ez fura lesz, ugye az ölelés. Én például utálom azokat a konferenciákat, ahol azt mondják, hogy most álljon föl mindenki, és masszírozd meg a másiknak a vállát, vagy ugráljunk együtt, vagy öleljétek meg a másikat, de igazából az megemeli az oxitocin szintet. Lehet, hogy utálod, én például soha nem csinálnám. Tehát az én konferenciám ilyen nincs, de megértem azt, aki ezt csinálja. Mert abban a pillanatban az a sok ember, aki eddig egymás mellett ülő külön emberek voltak, egyszer csak egy csapat lesz. Menjünk tovább. A következő és az utolsó örömhormon az arról szól, hogy miért annyira jó elsőnek lenni. Miért annyira jó vezetőnek lenni. Miért annyira jó kiállni valaminek az élére. Ugye? Aki vezető, aki ilyen falkavezér, aki vágyik egy ilyen alfa státuszra, az baromira tudja. Mert az agyad tudja, hogy aki a vezető, aki a falkavezér, annak több kaja jut, annak jut a legjobb pár, ő kap meg mindent először, tehát iszonyatosan jutalmaz téged azért, hogy ezt elérted, vagy azért, hogy ezt elérd. És ez a cucc, ez a szerotonin. A szerotonin az egy csodálatos neurotranszmitter, állítólag a kokaintól fogod így érezni magadat, még úgy is mondjuk, hogy királyul érzed magad, mert ugye te vagy az alfa, te vagy a vezető, te vagy a numero uno. Ha domináns vagy, több szex jut neked. Ha domináns vagy, te jutsz először kajához. Ha domináns vagy, akkor mindenki behódol neked. Tehát ez baromi jól adagolja a szervezeted, motivál téged arra, hogy ezt elérd. Egyébként valamiért a férfiakban ebből több van, természetes módon, mint a nőkben, viszont nőkben több oxitocin van cserébe. Szóval, hogy működik ez? Például a fiatal korodban kaptál dicséretet publikusan, az olyan szerotonin löket, hogy egész életedben emlékezni fogsz rá. Én máig emlékszem, mikor a rajztanár az osztály előtt megdicsért valamiért. És örök életemre emlékezni fog, mert ugye információ plusz érzelem, örök bevésés. Szóval nagyon fontos, hogy amikor valakit megdicsérsz, publikusan dicsérd meg, mert akkor kapja meg tőled ezt a szerotonint, és azért lesz hozzád egy ilyen kötődése. Mások előtt kiemelni, mások előtt felemelni, mások előtt megdicsérni. Mitől jön még a szerotonin? Hogyha győzöl egy versenyben, legyen ez egy futóverseny, legyen ez egy üzleti verseny. Hogyha ugye te hozott haza a legnagyobb vadat, mitől csökken? Csökken attól, hogyha megvernek versenyben vagy fizikailag. Tehát egy versenyben legyőznek. Csökken attól, hogyha publikusan leszidnak. Csökken attól, hogyha publikusan beszólnak neked. Tehát például kaptál már egy rossz Facebook kommentet, az gyakorlatilag ellop tőled szerotonint, ezért olyan rossz érzés, ezért beszélnek olyan sokan emberek, hogy kell ezt kezelni. És hogyha valakinek hiánya van szerotoninból, akkor lehet egy krónikus szorongása, lehet depressziója, lehet pánikbetegsége. Tehát például a Xanax, az egyik ilyen legnépszerűbb ilyen kvázi nyugtató, az igazából azt csinálja, hogy ami az agyad, azt az anyagot
ami az agyadban lebontja a szerotonint, azt az anyagot gátolja. Tehát az agyad kevésbé bontja le a szerotonint, tovább érzed magad, királyul. Tehát amikor szorongsz, amikor depressziós vagy pánikbeteg vagy, nem érzed magad királyul, hiányzik az agyadból a szerotonin. Tehát az agy domináns akar lenni, azt akarja, hogy te vezess, hogy te az első legyél, és alakuljon ki egy ilyen sorrend. Ezért van, hogy ösztönösen szeretnénk nagyobb házat, ösztönösen szeretnénk jobb kocsit, mint a szomszédnak. Ösztönösen szeretnénk, hogyha a mi párunk lenne a legszebb. Ha mi kapnánk a legtöbb lájkot, hogyha mi közönségünk lenne, követőink lenne a legtöbben, érted? Tehát ezekre hajtunk, mert ezért jutalmaz az agyunk szerotoninnal. Na most érdekes, hogy akiben sok van, az pozitívabban néz a világra. Tehát, hogyha te ezt gyakorlod, és sokszor megkapod, akkor úgy fogsz tekinteni a világra, hogy ez az én svéd asztalom. Tele van lehetőséggel, az élet pozitív, a világ az én éttermem. Akiben kevés van, az meg mindent negatívan lát. Tehát nagyon érdemes hajtani ezekre az apró kis győzelmekre, hogy megkapod azt a szerotonint, és ettől az egész világot jobb fényben lásd. Szóval nézzük, hogy lehet ezt a marketingben kihasználni. A legelső az, hogy, és ez a legegyszerűbb, hogy egyszerűen legyél valamiben a legjobb, vagy törekedj arra, hogy te legyél a szakmádban a legjobb, a cégek közt a legjobb, a marketingben a legjobb, mert egyszerűen ezt az agyad jutalmazni fogja. Végülis, most komolyan, ki az, aki szeretne második lenni, igaz? Vagy szeretne még egy a sok közül lenni. Ez egy tök jó verseny, téged is inspirál, meg a világot is jobbá teszi. A második, hogy dicsérd a jókat a többiek előtt. Egy jó vezető, az tud dicsérni. A Kerrigan Kata, aki a kolléganőm volt, meg egy pár évig a cégnek az ügyvezetője, mondta, hogy neki volt egyszer egy főnöke, amikor Tesco-ban dolgozott, és az mindig hordott magánál csokit. És ha meglátta, hogy egy alkalmazott valami jót csinál, elővette, és többieket, fél, nagyon szép munka, tessék, itt van egy kis jutalom. Tehát a tök primitív, de imádták, és mindenki kezét, lábát összetörte. Érte, mert tőle megkaptad azt a szerotonin löketet. Szóval, hol lehet publikusan dicsérni? Posztok alatt, csapatban, egy konferencián, ha egy ügyfeled jól dolgozik. Rengeteg lehetőség van, és egy jó vezető nem attól lesz jó vezető, hogy agresszív, attól lesz jó többek közt, hogy publikusan meg tudja dicsérni az embereiket. És mint hogyha itt a kultúránkban lenne egyfajta ilyen fukarság, hogy én nem szeretem dicsérni kell az embereket, pláne, hogyha ezt kevesen csinálják, sokkal nagyobb hatást fogsz vele elérni. Harmadik, válasz bálkirálynőt, tehát emeld ki a legjobbakat, díjazd a legjobbakat nyilvánosan. Nem véletlen, hogy egy pár cég okosan alapítanak díjakat, és utána csinálnak egy nagy ceremóniát, mert amikor az a vevőd kijön oda arra a színpadra, megkapja tőled azt az érmet, az egy olyan emlék lesz, amit soha nem fog életében elfelejteni. Például az MLM hálózatok ebben szuperek. Nagyon jól csinálják. Miért ne csinálnánk mi is? Miért ne csinálnánk bármelyik más cég? Negyedik. A reklám szövegeidben emlékeztesd őket a régi idők dicsőségére. Tehát amikor megdicsért téged valami, amikor nyertél egy versenyen, biztos, hogy te is most, hogy nézed, van egy ilyen emléked, amikor valamiben király voltál, azért megdicsértek, és ha arra visszaemlékszel, újra kapod azt a kis löketet. Ezeket elmesélheted az előadásodban, és attól a közönséged is emlékezni fog rá. 5. szerotonin törvény. Használj olyan képeket, vizualitást, ahol ezt a dominanciát megjeleníted. Például egy sikeres valakit a vállára vesz a tömeg, vagy egy falka, egy család megköszön valamit az anyának, vagy megköszön valamit az apának. Az 50-es években az egyik legjobb ilyen üzleti lehetőség reklám, az annyi volt, hogy egy pasis így hátra nyújt egy $50, hogy tessék, Marge, itt van egy extra 50-es, ebben a hónapban nagyon jól ment az üzlet. Oké? Dominancia, dicséret, isteni. Tehát hadd képzelje magát a közönséged egy alfa szerepbe, és hadd kapja meg azt a szerotonin löketet, ami aztán utána hozzád köti. Aztán fotózás celebbel. Ugye, asszociálni magadat sikeres emberekkel, ugyanez, szerotonin.
A falka mindig tiszteli azt, aki a celebbel van, aki egy másik alfával van. Ugye a főnök felesége, vagy a cégvezető nőnek a férje, tök mindegy. És ez nem tudatos, ez ösztönös, de nagyon erős. És az utolsó, hogy a vásárlás, az átadás, az legyen egy ceremónia, emelt föl a vevőt. Tehát a vevő legyen az ünnepelt, ő lesz az, akit kiraksz egy ilyen domináns alfa szerepbe. A díj, a taps, hogy gratulálsz, hogy trombita szól, ugye az Apple-nél az átadás, a diploma átadás. Hadd legyen büszke arra, hogy ő vásárolt. És miért ne lehetne átadni így egy kész weboldalt? Miért ne lehetne egy kis ünnepséget fönni köré? Vagy egy új IT rendszert, vagy egy új autót? Minél inkább csinálsz hozzá egy kis ceremóniát, annál inkább megadod az ügyfélnek azt a sztereoton löketet, ami után nem lehet rólad levakarni, mert újra és újra hozzád akar visszamenni. Na, fejezzük be a végén a rosszal. Oké, beszéljünk az egyetlen negatívról, a kortizolról. A kortizol egy olyan, ez egy stressz hormon, hogyha ez szétárad benned, utálni fogod magadat. Rosszul fogod magad érezni, aggódsz, stresszelsz, nagy adagban félsz. Mi a szerepe? Baromi egyszerű. Képzelj el egy gyíkot, a gyík meglátja egy madárnak az árnyékát, és utána az a madár lecsap rá. Ha ő elmenekül, és legközelebb újra meglátja azt az árnyékot, vum, jön a stresszhormon. Oké? Tehát gyakorlatilag megtanuljuk a rosszat előre jelezni. A kortizol igazából zseniális. Tehát a rossz előjeleket égeti be az agyunkba, és ezért bármihol megjelenik valami rossz előjel, azonnal megindul bentünk a túlélés, ugye a rossz elkerülése, hogy el tudjuk kerülni a bajt. Tehát a dopamin is az előjelet jutalmazza, a kortizol az előjelet bünteti. Tehát, ha egyszer gyerekkorodban ártatlanul hozzáérsz egy vasalóhoz, és megégeti a kezedet, ugye először az a vasaló haver. Hozzáérek, legközelebb úgy fogsz félni tőle, mint a tűztől. Kortizol. Ha például összejössz valakivel, és ő féltékeny típus, az nem a te hibád, hanem az azért volt, mert egy előző kapcsolatban valaki bízott, az megcsalta, kortizol, oké, legközelebb te elmész otthonról, és nem adod le, hogy hol vagy, ugyanaz jön bele, ami az előző kapcsolatban beleégett. Nem a te hibád, az előzőé. Oké? Szóval, hogy lehet ezt az üzletben felhasználni? Az első az, hogy a haláltól való rettegés rosszabb, mint maga a halál. Tehát, hogy az előjelektől jobban félnek az emberek, nagyobb stresszhormont termel, mint maga az a rossz dolog. A másik, hogy csak az ember képes félni a jövőtől. Egy gyík nem fog fantáziálni egy sast, ha nincs ott. Az ember viszont igen, az ember fantáziál, benne van a fejében állandóan, mi lesz, ha ezt csinálják, mi lesz, ha azt csinálják, milyen veszélyek leselkednek rám. Vannak ilyen emberek egyébként, van egy ilyen embertípus, sokan azt mondják, hogy negatív vagy aggódó, de igazából egyszerűen ez egy különleges képesség, aki sokat gondol előre, és meglátja a hibákat. Biztos van ilyen kollégád, az ilyen kolléga isteni, amikor jön a válság, mert te mondjuk pozitív vagy, rengeteget ötletelsz, és máskor ő azt mondja, hogy figyelj, ahelyett, hogy újongana az ötleteden, ahelyett azt mondja, de ezzel ez lesz a baj, meg ezzel az lesz a baj, meg ezzel az lesz a baj. És idegesít téged, de amikor jön a válság, akkor hallgass rá, mert ő az, akinek az agyában már lejátszódott az összes szenárió, és tudja, hogy mit kell csinálni. Tehát nagyon hasznos a falka számára. A harmadik, és itt most nézzük a reklámokat, hogy a problémához vezető jelek félelmetesebbek, mint maga a probléma. Tehát mik a jelek a probléma előtt? Ugye mindannyian megoldjuk az ügyfél valamilyen problémáját. Mik azoknak a problémáknak a jelei? Tehát kezd drágulni a piacodon az átkattintás. Az egy veszélyes jel. Megjelenik egy új konkurens a piacon? Az egy veszélyes jel. Hogyan tudod te ezeket a jeleket megmutatni? Mert az igazi trükk az az, hogy megmutatsz egy ilyen jelet, akkor nem is kell kimondanod az ügyfélnek, hogy probléma van, hanem az ő fejében megjelenik a kortizol. Tehát elindulnak lefelé
a részvények, csak egy picit, már megjelenik a fejében a stressz hormon. Tehát mondjuk nézzek ezeket a vizualitásokat, mint ez a kép is. Instant stressz hormon, hogy itt mi történhet, ugye? Van ez a híres ausztrál reklám, ahol egy baleset előtt egy pillanatra megáll az idő, és látod a jeleket, amivel elkerülhető lett volna a baleset. Vagy most ez a cikk, hogy az állomáson enyhe füstszagot lehetett érezni, úgyhogy lezárták, ugye? Mert a stressz. Vagy itt van egy, minek a jele az aranyér? Ugye kicsit hipohonder vagy, ettől bestresszelsz, és rögtön el fogod olvasni azt a cikket. Szóval ez a tudás, ezeknek a hormonoknak az ismerete, hogy hat ránk, ez olyan, hogy az egész életedet képes megváltoztatni, az egész látásmódodat. Számomra a McDonald's az dopamin, az Algoflex endorfin, a BNI az oxitocin. Mi a Marketing Kommandónál próbáljuk nyomni a szerotonint. Egy ügyvéd az egy kortizol, a Duma Színház ugye endorfin. Egyszer csak megérted, hogy mi miért működik, mi hogyan működik. És régen nekem olyan volt, hogy volt a vevőim közt egy csomó olyan, akire azt mondtam, hogy ez idióta, hogy ez nem normális, vagy ez fura, és nem értettem meg, hogy miért tolakodó, hogy miért negatív, hogy miért aggodalmaskodik, de ma úgy vagyok vele, és neked is azt javaslom, hogy próbálj meg olyan lenni, mint a Neo a Matrixban, hogy ne az embert nézd, hanem hogy milyen program fut mögötte. Ne azt nézd, hogy ő hogyan kötekszik veled, hanem hogy mi az a program, ami a fejében fut, ami ezt az egészet irányítja. Ne az embert nézd, hanem a mögötte lévő programot, a mögötte lévő szoftvert, a mögötte lévő hormonokat, mert akkor fogod megérteni az övét, akkor fogod megérteni a sajátodat, és attól leszel egy verhetetlen marketinges, és attól leszel egy verhetetlen üzletember. Ha van ezzel kapcsolatban kérdésed, szeretettel várom. Köszönöm a figyelmedet, Wolf Gábor vagyok, Marketing Kommandótól, és jó kedvet, bőséget. Sziasztok!